Az elmúlt napokban egy rövid korrekcióját láthattuk az aranyár korábbi nagyobb esésének. Egészen 1180 dollárig esett egy uncia árfolyama, innét emelkedett aztán vissza 1260 dollárig. Egyelőre ez azonban nem több egy rövid távú technikai visszakorrekciónál a nagy esés után, továbbra is nagyon erős eladói nyomás érezhető a piacon. Itt továbbra is kérdés, hogy az 1200 dolláros szint körüli támasz, ahonnét visszajött, tehát az árfolyam valóban tartósan fel tudja tartani az agresszív eladói oldalt. Amennyiben igen, úgy tarthat még az emelkedés nagyjából 1300 dollárig is, esetleg a fölé is, de legkésőbb abban a magasságban aztán úgy gondolom, hogy ritkulhat a levegő az árfolyam számára. Az aranyár jövőjét firtatva érdemes visszatekinteni a múltba, miután a 2008-as pénzügyi, majd az azt követő gazdasági válságtól való félelem 2011. szeptemberére 1900 dollárig is felhajtotta a jegyzéseket. A nemesfél másfél éven keresztül oldalazott egy elég széles sávban, 300 dolláros sávban, körülbelül 20%-nak felelt ez meg az akkori árfolyamhoz képest. Ebből a sávból nem tudott aztán tovább kitörni felfelé az árfolyam, már pedig annak ellenére sem, hogy ebben az időszakban a jegybankok csak úgy öntötték a pénzt a piacokra, és a reál gazdaságok, főleg az európai komoly lejtőre került. De nem tudott aztán az arany idén márciusban sem erősödni, pedig a ciprusi bankválság, illetve a japán jegybank által beindított pénznyomda jó alapot szolgáltatott volna az újbóli emelkedésre. Így aztán, mivel emelkedni nem tudott, tehát akkor esni kezdett, áprilisban beszakadt az aranyár. Májusban aztán újra próbálkozott az árfolyam bázist építeni, és egy ideig úgy is tűnt, hogy ezt a próbálkozást sikerkoronázhatja, de aztán mégis jött a kifulladás és egy újabb földcsúszamlás az árfolyamban. A jegyzésnek nem tettek jót az amerikai jegybank szerepét betöltő Fed, tehát monetáris lazítási programja körüli találgatások sem, az úgynevezett QE vásárlási programnak mérséklése, ugyanis egyrészt kevesebb forrást, tehát kevesebb olcsó pénzt juttat a piacokra, a pénzügyi rendszerbe. Ez a pénz értelemszerűen eljutott az aranypiacára is, korábban is ez is hajtotta felfele az árfolyamot. Másrészt pedig olyan fontos üzenetet is magában hordoz az amerikai pénznyomda fokozatos leállítása, hogy kevésbé kell félni a jövőben az inflációtól, a dollár értékvesztésétől, valamint arra is utal ez, hogy az amerikai gazdaság elkezdett magára találni, a munkaerőpiac erősödik, így ezen a fronton is elmúlhat a világvége hangulat. Mindez a hangulatváltás, ez a hangulatváltozás a befektetők elfordulásához vezet az aranytól, így az arany tartalékeszköz szerepe, amit az elmúlt években betöltött, az egyre kevésbé indokoltnak tűnik. A nemesfém számára a közelmúltban látott negatív történéslánc úgy tűnik, hogy a jövőben is folytatódni fog, és ez egy meglehetősen negatív jövőképet vetít ki, legalábbis középtávon az arany számára. Ahogy említettem, rövid távon eljuthatunk most akár 1300 dollárig is, de középtávon, több havi időtávon pesszimista vagyok. Ahhoz, hogy a pesszimizmuson megváltozzon, befektetői vagy ékszeripari keresletnek kellene felélénkülnie markánsan, illetve a kínálatnak kellene beszűkülnie. Ezek azonban nem rövid távon bekövetkező dolgok, tehát mindösszességében abból kell kiindulni, hogy egy rövid fellángoláson túl többre a közeljövőben legalábbis nem igen lehet számolni, és már az oldalázás is egy nagy eredmény lenne az árfolyam számára. Tehát a leginkább annak van most valószínűsége, hogy középtávon további esés is jöhet, az igazi tartósabb bázisépítés még odébb van az aranynál.